Sziasztok gyerekek, még kicsit csipás vagyok. Reggel 5 óra 58-kor kidobott az ágy. Még azért kicsit hangyás volt a fejem, de főztem egy jó kávét, megnéztem az e-mailjeimet, és aztán még egy kicsit visszahúzott az ágy, kicsit lefeküdtem, most nem tudom, hogy aludtam vagy nem aludtam, egy kicsit bólintottam talán, most újra fölkeltem, és kaptam egy levelet, egy Swami nevezetű Indiából Amerikába települt guru tanításai és hát jövőre vonatkozó jóslatai voltak benne, ilyen világvége jóslat-szerűség, és azt kérdezte az illető, hogy na, ehhez mit szólsz, Abi? És végigolvastam, hát tulajdonképpen olyan dolgok voltak benne, hogy Isten föl akar emelni minket, vissza akar vezetni az eredetünkhöz. Hát ez tulajdonképpen Jézus tékozó fiú története, 2000 éve ismert. Minden és mindenki egy, ugye Jézus azt mondta, újra egy lesz a nyáj. Szimpatikus volt ebben a tanításban, hogy mindenki forduljon a saját vallása szerinti Istenéhez. Jézus is azt mondta, térjetek meg, alakítsátok át gondolkodásotokat, keressétek Isten országát, előbb keressétek, a többi megadatik néktek, tehát forduljunk Isten felé, ne annyira az anyagvilágban legyünk belesüppedve. Van egy olyan rész, hogy ne egyenek az emberek húst, meg mit tudom én, ne fogyasszanak alkoholt. Hát én ezt úgy gondolom, ez az ő indiai specialitása. Én nem tartom tragédiának, ha valaki megiszik egy pohármort, és hogyha rántott húst eszik. Attól nem kárhozik el senki, és a fizikai testnek, hogy az árt vagy nem árt, az szemlélet kérdése, és a fizikai test az nem örökre készült. Aztán, ugye menjünk tovább, tehát nagyon sok alapelvvel, szinte az egésszel mondom, teljesen egyet tudok érteni. És volt egy nagyon jó rész benne, ahol azt mondta, hogy minden, ami hamis, az most összeomlik. A Föld nagy átalakulás előtt áll, emelkedik a rezgésszám. Én is érzem, hogy itt a levegőben, hogy itt nagy átalakulás van. És ő konkrétan azt jósolja 2010-2011-re, hogy a pénzvilág összeomlik. Én nekem nincsenek ilyen konkrét, bennem nem fogalmazódnak meg ilyen konkrét jóslatok, de amikor kezdődött ez az úgynevezett gazdasági világválság, és a fiaimmal beszélgettem, akkor azt mondtam, hogy hát gyerekek, hát ez egy nevetséges dolog. A nap ugyanúgy süt, a föld ugyanúgy terem, a bányákban ott vannak az ércek, ott az olaj, a búza nő, a halak szaporodnak a tengerben, az állatok szaporodnak, és akkor mindenki fél, és mindenki a létbizonytalanságától fél. Hát ez egy olyan nevetséges dolog, és ez mutat rá a pénznek a hamis természetére, ugye ahogy mondja ez a Swami guru is, hogy minden, ami hamis, az összeomlik, és sajnos ezért fog összeomlani, mondjuk ezzel én is egyetértek, hogy előbb-utóbb össze fog omlani a
pénzrendszer, és szokták mondani, hogy a pénz a sátán bibliája. Persze érdekes módon azért, akik annyira szapulják a pénzt, azért nem vetik meg, hogyha adományként azért mégiscsak kapnak. Ez is egy jó pofa dolog, sátán bibliája. Ugye alapvetően a pénz az nem volt egy olyan rossz dolog, a pénz egy nagyon hasznos dolog volt, értékmérő csereeszköz. Ugye hát én közgazdasági diplomát szereztem, tehát nekem azért valamit kellene tudnom a pénzről. És ugye eredetileg arra szolgált, hogy a pék, a cipész, meg a fazekas, ugye ne ezzel a három cuccal kelljen csereberélni egymás között, mert az nem volt teljesen praktikus, hogy egy fazék mennyi cipőt ér, meg mennyi kenyeret, vagy lisztet, vagy mit tudom én. Tehát egyfajta ilyen csereeszköz volt, és hasznos is volt egy darabig. A baj az akkor kezdődött, amikor már ugye újabb funkciók, mert ugye tanultuk, hogy 5 funkciója van, egy felhalmozási eszköz, meg már nem tudom, mik jöttek hozzá. Tehát amikor a munkától elvált, tehát az értékmérés végül is a munkamérése volt. És amikor elvált a munkától, még ezt megtestesítette egy bizonyos ideig az aranyra való átválthatóság, mert az aranyat ugye nagyon sok munkával lehet kitermelni, nagyon kevés van belőle. És aztán ez a folyamat lassan oda vezetett, hogy ugye gyerekkoromban még ugye a rendszerváltás előtt, amikor elvileg mindenki a munkája alapján részesült, már akkor keringett egyfajta olyan tréfásnak szánt vicces mondás, hogy aki dolgozik, az nem ér rá pénzt keresni. És ha belegondoltok, ez egy borzasztó ellentmondásos, hogy micsoda, hát hogy létezik ez? És ez fejezte ki annak a lényegét, hogy a pénz elvált a munkától. Eszköznek kellett volna lennie, eszköz is volt, és aztán démon lett, és az ember fölé kerekedett, és az embert leigázta és rabszolgává tette, a pénz rabjává. És már fényévekre eltávolodott attól, hogy a munka mérője legyen, mert azt mondja, hogy aki dolgozik, az nem ér rá pénzt keresni. Tehát az emberek tudatában az van, hogy nem dolgozni kell és nem kell dolgozni, hanem pénzt kell keresni. És mindenki hajszolja a pénzt, és ugye az emberek nem arra törekednek, hogy munkát találjanak, hanem arra, hogy bekerüljenek az X-faktorba, vagy a Megasztárba, és ott remegő lábbal, könnyedve hisztériáznak, ha bekerültek a középdöntőbe. És nem az, hát tisztelet a kivételnek persze, mert vannak ott olyan szellemek, olyan lelkek, hogy könnyedve nézem őket. De sajnos nagyon sokaknak nem az jár a fejébe, hogy én most adni akarok a világnak, adni akarok valami, meg akarom mutatni magamat a világra, hanem az, hogy bekerülök abba a lehetőségbe, ahol aztán ugye rám ragasztanak a homlokomra egy bélyeget, hogy celeb, és akkor a celeb az aztán az már minden nap pénzt tud keresni, mert akármit csinál, ha divatos ruhát vesz föl, akkor ő celeb, és azt ingyen kapja. Ha főzőcskél valami akármilyen vackot, az már ugye, mivel egy celeb, az már érdekes, és ha érdekes, nézni fogják a tévébe, és akkor ő sok pénzt fog kapni érte, és a celeb az egy külön kategória, könnyű élet kategóriája, akinek nem kell dolgozni, mert különben nem ér rá pénzt keresni. Tehát sajnos én lehetségesnek tartom, hogy össze fog omlani a világ, de itt megint visszatérnék a Swami bácsikának, a bölcs gurunak a jóslatára,
és ez nagyon jó benne, hogy azt mondja, nem kell félni, minden értetek van, és minden arra szolgál, hogy az Isten az embert fölemelje, magához vonja, az embert az eredetéhez visszavezesse, abba a paradicsom állapotban, amikor még az ember ugye nem evett a jó és a rossz megkülönböztetésének a fájáról, és hát egyfajta ilyen ártatlanságban élt együtt az Istennel. Gyerekek, ne féljetek! Sziasztok!